Kedves masszőrök és masszázs szerelmesei, nem tudom elég lelkesen és büszkén szavakba önteni azt a hatalmas örömet, amit most érzek. Az egyik kivételes tehetségünk, Kárpáti Anett, meg is mutatom ezt a kicsi lányt nektek. Kárpáti Anett a koppenhágai nemzetközi masszörversenyen a freestyle kategóriában indulva, online versenyezve fantasztikus teljesítményt nyújtott, és a bronzérem megszerzésével az előkelő 3. helyen végzett. Anett, engedd meg, hadd gratuláljak neked ezért az elképesztő teljesítményért. Az elhivatottságod, a tehetséged és a szenvedélyed egyszerűen lenyűgöző. Megmutattad, hogy a masszázs az nem csupán egy egyszerű kezelés, hanem egy művészet, amely a kezeid és a lelked által egyaránt megszólal. A szabad stílusban nyújtott előadásod magával ragadó volt, és az egész világnak megmutattad, hogy milyen magas szintre lehet emelni a masször készségeket. Pszt, elárulok egy titkot. Anett online tananyagaink segítségével a nullából indulva tanulta meg azt a gyönyörű szakmát, és fejlesztette profi szintre. Tehát a profizmus kérdése nem az, hogy tanteremben vagy online tanul valaki, hanem az, hogy minden egyes pillanatban elhivatottan, szenvedéllyel és folyamatos fejlődéssel foglalkozik a masször szakmájával. Anett példája igazolja, hogy az online tanulás valós lehetőségeket és mélyreható eredményeket kínál. Az ő kitartása és odaadása inspirációt ad minden masszörnek, hogy bátran választátok az online oktatást és az ezzel járó rugalmasságot. De nem csak Anett, hanem minden versenyzőnk méltó megemlékezést érdemel, büszkeséggel tölt el, hogy minden egyes résztvevőnk szívvel, lélekkel adta át magát ennek a versenynek, és magasra tette a lécet. Minden egyes pillanatban látszott, mennyire elkötelezettek a masszázs iránt, és mennyire értik a test és a lélek a harmóniájának a művészetét. Szóval itt vannak további hőseink, akiket hatalmas tisztelettel kell emlegetnünk. Kárpáti Anett mellett ott volt Tóth Vas Gyöngyi, aki még az utazást is bevállalta, és személyesen vett részt a koppenhágai versenyen. Gyöngyi, a szívünkben győztes vagy. Köszönöm neked. Ungvári Emese, büszkék vagyunk rád és a gyönyörű munkádra, amit a versenyen bemutattál. Bubán Aranka, köszönöm, hogy az álmaidért küzdöttél, fantasztikus technikát mutattál be az online versenyen. És végül, de nem utolsó sorban, Tóthné Tóth Andi, hálás vagyok neked is, hogy a csapatunk része vagy, és értünk is versenyeztél. Mindenki, aki akár az általunk szervezett Masször Olimpián, akár a nemzetközi megmérettetésen részt vesz, az azzal az elkötelezettséggel és elszántsággal érdemel elismerést, hogy folyamatosan tökéletesíti a képességeit, és meghaladja a saját határait. Büszkék vagyunk minden versenyzőnkre, aki megmutatta, hogy a masszázs művészete nem ismer határokat, és bármilyen környezetben képesek kitűnő és lenyűgöző munkát nyújtani. Tehát álljunk együtt a győzteseink mögé, és küldjünk nekik óriási gratulációkkal teli üzenetet, legyen ez a pillanat egy emlékezetes mérföldkő mindannyiunk számára, és továbbra is inspirációként szolgáljon a masszörök számára az egész világon. Az ő sikerük bizonyítja, hogy az elkötelezettség, a szenvedély és a kitartás mindig vezető szerepet játszik abban, hogy a masszázs valódi művészetté váljon. Te pedig, Kárpáti Anett, tartsd magasan a fejed, és tudjad, hogy a sikered, az egész masször közösség büszkesége, a munkád és elkötelezettséged inspirációt jelent mindannyiunk számára. Köszönöm nektek!